Sziasztok srácok! Mielőtt belevágnánk a videóba, szeretnék nektek boldog karácsonyt és egyben boldog új évet is kívánni. Meg szeretném még továbbá köszönni a sok pozitív visszajelzést, amit tőletek kapok. Találkozunk 2025-ben, jó szórakozást a videóhoz! Mi a fasz, ki fogják végezni? Jó, mondjuk. Ó! Nem akarjuk megnézni? Nézzük meg. Azt hiszi, hogy keresztbe tehet nekem? Maga itt még ezek után még röhög? Hogy merészem magamat csinálni? Maga büdös tiszteletlen faszok! Azt a kurva! Ne fogd ki! Gránát! Gyerünk rá, gyerünk rá! Nagyon szép! Nagyon doros, 300 még szóval sós volt. Vigyázz, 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 vigyázz! Nagyon szép! Yeah! Uram! Fölrobbantottam a gecibe! Nagyon szép volt. Oké, akkor menjen be, gyere, Bence, menjünk be, jöjjön. Menjünk be a liftbe. Oké, jön. Viszlát. Faszomba! Ajjaj! Ezt maga hagyja, őrmester? Ezt maga hagyja? Igen. Igen? Én magam is csinálok volna. Ízléses. Mit csinálnak? Bocsánat, nem akartam. Nyisd ki az ajtót. Átfogtam 2 NTF-es sört. Most töltöztünk el. Dolgozunk. Gyere, dobjuk el a fegyveret. Dobjuk el. Hé, mit csinál? Dolgozzanak. Akkor mit csináljunk? Dolgozzanak. Jó van. Le kell Dobd el a venni. fegyvert, dobd el a fegyvert. NT... Dobd el a fegyvert. Ja, dobd el a fegyvert. Dobd el. Ez kár volt. Ő ránk támadott. Ő lőtt először. Ő egy kém volt. Ő egy kém volt. Igen, dezertált. Meg ő lőtt először. Mi nem dolgozunk. Ja, mi nem dolgozunk. Geci. Nézzük, fej vagy írás. Nem. Csináljuk azt, ha fej, akkor nem dolgozunk, ha írás, akkor se dolgozunk. Jó, Na? nézzük meg. Oké. Dezertáljunk. Gyerünk. Nem akarok És dezertálni, fej, csak nem nem akarok. dolgozunk. Jó, akkor nem kell Nem dolgozni. dolgozunk. Éljen. Mondta az orromba. Maga híres doktor úr, akiről hallottam? Üdvözlök! Én Lady Gaga vagyok. Kérhetek egy aláírást! Kérhetek egy csináljuk már képet! Jösszök, én létezik, akkor vagyok. Elrejtem a hajamat, meg a női és testalkatomat. Várj, Civilben vagyok. Hoppá, elnézést kérek, a defibrillátort megszólalt. Nem érdemlem meg, hogy éljek. Ahogy leugorjon, ahogy leugorjon. Nem, mi történt? Vagy mi történt? Magyarázzátok el. Meg kell, hogy halljak. Jó, hogy lelököm magát innen a pulzsára. De... Ne! Miért ő? Legalább az armort fönn hagyta volna. De miért, Ja. Joker, miért sírsz? Mi bajod? Hát igazából mindig én ölöm meg őt. Most várjanak, most újra kéne őt éreztenem. Igen. Hát, van nálam... Megyek! Ennyi örültet. Még elmenekülni se tudok. Úri... Megálltam. Nem az, ez semmi. Hercegnősen elkaplak, gyere! De már nem lehet fejleszteni, már állt az idő, gyere! Elkaplak! Eskü! Úristen! Miért tudod Jó, én megölöm! Miattad halt meg! Miattad halt meg! Ezt te okoztad!
Bűnös! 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 A bűnösök bűnhődjenek. Radis lerepült. Aha. Ah. Ne értettem amúgy, hogy mit mondott. Leesett, azt mondta. Megcsúszott. Oh. Csúszós a korlát. Jaj. Mi a baj? De ne csúsz, ne! Picikét csúszik. Ne, vigyázz, ne, vigyázz! Vigyázz, ne! Úristen! Jó. Azt hittem le fogsz esni. Hú, már azt hittem. Ne! Úristen, ne! Öcsém, megvársz, de azonnal. Álljál meg. Oké. Private botont, álljon meg. Én adom a parancsöket ezen. Bye, have a great time! Jó, megbeszéltük. Nekem senki nem parancsol. Szerintem vigyük ki őket, hogy MTF közlegény. Hát jó. Belőlük közlegény? Tudnak harcolni értünk. Értünk? Ezek elítéltek. Szarom. Fönt vagy kivégzik őket, vagy átszerítják őket egy másik börtönbe. Max én végzem ki őket. Zsanitól vagyok, engem hagyjatok. Jó van, Zsani, akkor menjél előre. És te szeret. Menjek. Várjál már! Jaj! Ő próbaidős volt? Igen, ő igaz! Kicsi bro! Ne nevessék ki szegényt! Nem szép dolog mások! Hogy a faszomban lehet ilyet mondani próba. Kurva! Nem szép dolog mások halálán nevetni. Álljon a falhoz! Falhoz! Csapják fel a kezüket és adják. Elbújok a fához, nem mondd el neki, hogy itt vagyok. Arra lesz, ebből! A kurva isteni! Nem vagyok itt. Ja. Hol van? Merre? Tassa meg! A kávéban mi van? Hát... Kávé, koffein. Meg cukor, ha raksz bele. Vagy ha édesítőt raksz bele, akkor az lesz. Édesítő. Hát akkor már teját csinálok. Kávéból? Igen. Az jó cucc. Hát figyelj, kólából is lehet azért csinálni. Nem tudom. Úgy veszem, hogy a... Figyelj, hogyha Jézus tudott a vízből bort csinálni, akkor ő tud kávéból teát csinálni. Jézus kólát csinál. Ja, kólát csinál? Doktor úr, maga hogy tudja? Szerintem ólomot. Most mi akarjátok? Hát az a lényeg, hogy ugye, mint tudja, maga is biztos, hogy Jézus tudott a vízből kólát csinálni. Akkor a maga mögött... Igen, kólát! Maga mögött az úr meg azt mondja, hogy ő kávéból tud csinálni teát. Érti? Mindenki gétálnál van a kutya. What the dog Ne, doing? neki ne nyisd! Ne, D-klassz mögötted! Vigyázz! Ha? Ford Emperor! Banzai! Jó!